A tájfun miatt átszerveztük egy kicsit a napokat, úgy gondoltuk, így többet ki lehet hozni az időből. Hongkongból átmentünk Shenzhenbe. Minden alkalommal ki kell tölteni az immigrációs papírt. Az egyes vonal kimegy a logóállomásra, ami a határátkelő is, meg vasútállomás és bevásárlóközpont. Újra beléptünk hát Kínába. A metróra most is csak egy utas tokent vettünk, a többit majd holnap reggel megoldjuk. Kinyomoztuk, hogy van 3 napos jegy, azt csak fordítógép segítségével sikerült venni, mert angolul nem beszél senki. A jegyautomata csak egy utas jegyet adott. A tájfun után 2 nappal reggel az első célpont a Nantou Ancient Town lenne, ha nem lett volna egy kis probléma. Ez a kapu leginkább, ami híres itt. Ez tényleg jól néz ki, mellette a városfal maradéka, előtte pedig egy park. Nantout mai nevén Xin'an Old City-ként is jelölik leírásokban, és annó, amit találtam, ott metró megállóként az egyes vonalon Xin'ant jelölték meg. Most lehet, hogy nem pont a jó irányba indultunk el, de 3 órás séta volt Nantouig. Viszont láttunk a nem turistás részt is. Az is tiszta, rendezett többségében, meg egy nagy építkezést is láttunk, és a munkások egy kis elektromos tricikliről vettek ebédet, és a földön ülve lapátolták be. Egy pár lepukkant házat is láttunk, lehet azokat tüntetik el és cserélik ki új tornyokra. Nos, nekem egy régebbi metrótérképen volt, mint kiderült, azóta van pár új vonal, 3-4 új, és a 12-es vonalnak, ami nem volt a térképemen még rajta, van egy Nantou Ancient City állomása. Ez a 12-es vonal még a következő napon a Macau Ferrynél is előkerült. Végül azért meglett Nantou, de nagyon a türelmem elvesztésének a határán. Oldalról lett megközelítve a városrész. Nantou mintegy 700 éves, eredetileg városfallal volt körbevéve, ma már csak töredéke maradt meg a falaknak, meg 2 kapu. Belül a legtöbb ház új, turistákra mennek rá egyre inkább, szóval végül is nem volt számomra annyira lenyűgöző, mint vártam volna. Volt egy-két régies építésű kiállítási épület, mind replika, na azok jól néztek ki. Ez pedig a másik, a kisebb kapuja Nantounak. Nos, elindultunk innen a 12-es vonal megállója felé. Ilyen körfelüljáró, mint ez, elég sok van. Tök praktikus, mert a gyalogosok könnyedén átjuthatnak bármely oldalra gyorsan, és még fedett is. Hallgassátok a forgalmat! A következő az OCT Loft volt. Nos, mivel semmi sincs kiírva, ez nem lett meg, az sem segített, hogy néha nem egyértelmű, hogy hol van valami, a Google térkép pedig teljesen pontatlan.
Helyette viszont az Expo Parkot néztük meg, ez egy nagy és érdekes szép park, mindenféle különleges motívummal, szobrokkal, épületekkel díszítve. Az OCT egyébként a parkkal szemben a házak mögött lett volna, egy régi gyárépület felújítva és dizájnövezetté alakítva. Hasonló dolgok voltak az Expo Parkban is, ezért akkor azt gondoltam, valamelyik épület lehet az OCT itt a parkban. A metró megálló legalább most stimmelt. Szóval ez az Expo Park, vagy Shenzhen Garden and Flower Expo Park, és vagy Nanshan Park is, egy része legalábbis. A beszélőkő. Ezekről később még lesz szó. Az egész arra is jó volt, hogy megetessem az összes kínai szúnyogot. Ez a futatorony, az aljában imahely található. Ebben nem engedtek fotózni, pedig semmi különös nem volt benne. Ez pedig a torony alja, már egy szinttel feljebb vagyunk a teraszon. Magasra egy dombra tették fel, de annyira benőtt a vegetáció, hogy sajnos nem igen lehetett kilátni onnan. Itt működött a kis dumakütyűjük, de a park többi részében ki voltak kapcsolva. Szépen kidíszítették és körbejárható az egész. Ezután a Coco Park és a Ping An Center következett. Kína tele van bevásárlóközpontokkal. Tényleg bármerre megy az ember, biztos, hogy legalább egy lesz, de akár több is egymás mellett. Ez a Coco Park is ilyen óriási, több emeletes. 2007-ben adták át, tehát eléggé új. Teraszos, belső udvaros, boltokkal, éttermekkel, itt a felső teraszon a sarokban ebédeltünk egy olyan helyen, ahol bizonyos ételek esetében csak a hozzávalókat hozzák, és az asztalnál sütik, főzik, vagy éppen a vendég teszi meg azt. Nagyon érdekes volt. Itt is megtalálhatóak az anime figurák. A bejáratnál pedig 2 elektromos autót mutogatnak, végig lehet őket tapizni, ez majd egy külön videó lesz. Az út másik oldalán a Ping An Financial Center. ...2017-ben készült el, 599,1 méter magas. Eredetileg kapott volna még egy 60 méter magas antennát, hogy leelőzze a Shanghai tornyot, de azt nem engedélyezték. Így most a legmagasabb épület Shenzhenben, a második legmagasabb Kínában, és az 5. legmagasabb épület a világon. Szálloda, bevásárlóközpont és irodák találhatóak benne. A kilátó a 116. emeleten van, a lift mintegy 1,5 perc alatt visz fel, 10 méter per szekundumos sebességgel. Ez a kereti irány, a Coco Park itt van az épület mellett, az ott, ha látszik jól. Nevezetessége, vagy különlegessége az, hogy ilyen kis háromszög kiszögelléseket tettek bele, és ráléphetünk az üveglapokra, mintha az épületen kívül lebegnénk. Éppen, hogy elkezdtünk fényképezgetni, meg videózni, jött egy hatalmas felhőtömeg, és minden eltűnt, csak az átláthatatlan fehérség maradt.
Elég mérges lettem, mert az időjárás már eddig is kibabrált velünk eléggé. Gyakorlatilag alig lesz két kép, ami hasonló, mert az időjárás olyan gyakran és gyorsan változott, hogy az biztosan látszik majd a felvételeken. Mintegy 10 perc alatt ez a felhő tovaszállt, és megint látható a táj. Na, innentől kezdve folyamatosan ez volt, jött-ment a felhő a torony körül, ezért többször is körbejártam, hogy minél több jó felvétel legyen. Saint-Jean, mint talán innen is látható, nem kicsi. Jóval nagyobb, mint gondoltam, ez már Nantuk keresése közben is kiderült. Viszont láthatóan van valamiféle tudatos tervezés, sok parkot hagynak meg a városban, és azok is óriásiak. A nyugati oldal. Még folyamatosan építenek utat, metrót, tornyokat, lakóparkokat. Úgy látszik, itt találnak feladatokat, és igyekeznek megoldani a problémákat is. Délfelé ez a nagy épület egy kiállítócenter. Az a fura tető a Saint-Jean Civic Center. Az észak felé néző oldal és a hegyek a távolban. Ez egy kávékészítő robotautomata, ügyes vevőcsalogató trükk, de látványos és jópofa, az biztos. Saint-Jean a jövő városa, sokan mutatják a futurisztikus megoldásokat építészetileg és technológiailag is, de azért, hogy korrektek legyünk, nem csak olyan része van, sőt a legtöbb ilyen dolog, mint a robottaxi, drónkiszállítás, le vannak korlátozva egyenlőre bizonyos területekre, amíg a technológia megfelelően megbízható lesz. Szóval a napi rohangálásban kevés ilyet lát az ember. Erre van Hongkong, a folyó mögötti rész már az. Tehát a toronyból ez az irány dél. Ott a hongkongi másik határátkelő, mi nem azt használtuk. A következő napra találtuk ki, hogy bepróbálkozunk Macauval a tájfunos nap helyett, de az elvisz egy egész napot Saint-Jean-től. Macau egy külön videóban látható. Macauból este visszajövet botlottunk bele a robotjárőrbe. Ebbe a videóba most ennyi fért bele, a Macauban eltöltött nap után újra Saint-Jeanben bóklászunk, ami a következő részben látható. Köszönöm, hogy megnéztétek, tartsatok velem újra, sziasztok! Tink! Azt hittétek, vége a videónak. Csak még annyit, hogy az egy dolog, hogy mennyire különböző formájú palackot használnak,
De ami szembetűnő, hogy ha a gyártó kínai, akkor azok tényleg tele vannak töltve. Ha európai vagy amerikai, akkor a szokásos mértékig van csak töltve. Na, most már tényleg ennyi.